Tomi, az volt a
Hoppá! Ilyen hályos, mint te baszd meg, láthatunk neki? Bravo, Gyuszi! Na! No.
Nem, megint nem fújtam vissza. Nem, meg ezt nem értem. Hát komolyan meg, baba. Jó, bravo, ennyi. Kész. Jézus, már ki voltam. Megáll! Oly, de jó lett volna. Jó ám! Így nem tudta átvenni, bazd meg! Te! Ja. Úgy volt! Mérkőzés összességében megérdemelt bajomi győzelem volt, az ő akaratuk teljesült jobban,
igazából mi ő általuk végül is egy védekezésből kontrára tudtunk berendezkedni, bár nem ezt terveztük, úgyhogy megérdemelt volt mindenképp a bajomi győzelem, úgyhogy gratulálok Horváth Peti barátomnak és csapatának. Emellett szeretnék még egy pár szót a bírókról, mert nem szoktam a bírókhoz szólni, de úgy érzem, hogy most kell. Egyszerűen nem tudom elképzelni, hogy miért van az, amikor úgy gondolom, hogy a két csapat elég jóban is van, és már az eredmény is úgy alakult meg a mérkőzés is úgy, hogy sok esélyünk nem volt, és próbálunk segíteni bíróknak, illetve igazat mutatni. Volt egy tiszta szöglet, amit kifejeltem, és a kirúgás mutatott, erre én mondtam, hogy szöglet, rám néz, majd én eldöntöm. Gusztustalannak tartom ezt, hogy amikor segítünk, és jó hiszemből, jó szándékulag akarunk egy ilyet, hogy a fair play, mert a fair playről van szó állandóan, és a bírók teszik ezt meg azt, hogy mégse legyen. Úgyhogy ez nem tetszett. Minden szavával egyet értek, én úgy gondolom, hogy ez a mérkőzés teljesen normális mederbe folyt, viszont a bírói tévedések mezőnyben és kapuk előtt, hát nem szoktam én sem nagyon ezzel foglalkozni, de néha már viccesnek tűntek. Én azt gondolom, hogy lehet, hogy jobb lenne sorsot húznánk, mert akkor három esélyünk is lehetne, hogy eltalálja a jó megoldást. Ennek ellenére én mégis azt gondolom, nem volt ez ilyen parázsmérkőzés. Én biztos vagyok benne, két csapat tiszteli egymást, a játékosok tényleg, ahogy a kollégám is mondta, baráti viszonyban vannak, régóta egymás ellen játszunk, tiszteljük egymást, mint játékosokat, ezzel én sem bírok egyetérteni. Meccsről meg igazából érdemleges dolog nem történt, hála Istennek itthon tartottuk a három pontot. Én örültem volna, még a helyzetekből még egy pár bemegy, akkor talán nyugodtabbak lehetünk volna a végén. Ennek ellenére úgy gondolom, hogy teljesen megérdemelten nyertünk.